1912. február 6-án reggel 8 órakor Reichelt, az osztrák szabó az Eiffel-torony első emeletéről leugorva készül kipróbálni repülőember felszerelését. Nyolc óra 5 perckor a mélybe veti magát. 14 cm-es lyukat váj a földbe. Neki és azoknak ajánljuk sorozatot, akik a repülésért áldozták életüket. Repülés története. Daniel Costel filmje. Első rész. Repülni. Ez a fiatal sárkányrepülőbajnok Allen Evinek ma Ikarosszá vált. Ikarosz, az első repülőember, a legenda szerint. Krétán történt nagyon régen. Ikarosz apjával, Daidalosszal raboskodott az emberevő Minotaurosz labirintusában. Szökésükhöz tollból és viaszból készített nagy szárnyakat erősítettek karjukhoz. Ikarosz a repülés gyönyörében túl közel merészkedett a naphoz, amely megolvasztotta a viaszt, és Ikarosz a tengerbe zuhant. Daidalosznak sikerült a szárnyak segítségével megszöknie. Lám, a repülés már a mitológiai időkben megszületett, meg volt az első repülőember és az első áldozat is. Minden ezzel a nagy álommal kezdődött. Repülni. De hogyan? Az ember oly nehézkes a földön. Az első gondolat mindig a madarak utánzása volt. Mennyi hősies erőfeszítés, cifrábbnál cifrább találmány. Mennyi őrült feltaláló. Nevüket elfelejtette a történelem. Az első, akinek neve fennmaradt, a feltaláló és festő óriás, Leonardo da Vinci. Képzelőereje kimeríthetetlen volt. Különös repülőtárgyakat rajzolt a madarak és denevérek tanulmányozása alapján. Most a Clos-Lucéi Múzeumban őrzött rajzait és makettjeit mutatjuk be. Íme egy fura szerkezet. A szárnyak mindig a denevér szárnyait utánozzák. A masina a szárnyak csapkodásával működik. Leonardo azt mondta, ha a madár szárnyai csapkodásával repül, miért ne tehetné az ember is? Nézzék csak a szerkezetet. Az ember belehasal, egy szíjakból és csigákból álló rendszer segítségével kézzel felemeli a szárnyakat, és egy lábmozdulattal leengedi. A háború előtt egy angol ezermester megépítette és kipróbálta ezt az 1495-ös szerkezetet. Íme az eredmény. Leonardo da Vinci nem találta meg a megoldást. Ő utána 3 kísérlet következett. Egy jezsuita egy kis hajót épített, rajta 4 részgömbbel. Úgy képzelte, ha kiürítő őket, a hajó felemelkedik. Van rajta vitorla alakú evezők, és azt remélte, fel fog szállni. A levegőnél könnyebb szerkezet ötlete először Francesco Lana olasz jezsuita agyából pattant ki 1670-ben. Utána megint csak a madarak utánzása jött a Sablé Benyé lakatos mesterrel 1678-ban. Bacqueville Marquis a Szajna fölött szárnyal és egy mosóhajón zúzza össze magát 1742-ben. Versailles-ban 16. Lajos furcsa látványosságot tekint meg. Egy vadonatúj szerkezet kipróbálását. Az udvarban másról sem beszélnek. Papírból van, mondják. Nem lehet, de igen, a papírgyártók készítették. Hogy hívják őket? Mongolfier-fivérek. A Montgolfier valóban rendkívüli újdonság. Pont olyan volt, mint ez. Szinte nincs különbség. Egy balon, amely alatt felmelegítik a levegőt. Tudjuk, hogy a meleg levegő könnyebb, mint a hideg, így hát felemeli. Az első Royallal a Montgolfier-fivérek egy birkát, egy kakast és egy kacsát röpítenek a levegőbe, melyek sértetlenül visszatérnek. Akkor jöhet az ember.
Van is két önkéntes a történelem első légiútjára. Pilatre de Rosier és Darland Marquis a két vakmerő. Megérkeznek, ballonjuk előkészítve, a színhely a de la Muette kastély, egész Párizs ott tolong szájtátva. Hozzák a szükséges szalmát és gyapjút, amit majd elégetnek, Pilatre de Rosier és Darland Marquis pedig azt teszik, amit most én. Bemásznak a ballonba. Érzik az erős felhajtóerőt, mint mi most. Rakják a szalmát. Mi butángázt égetünk, de ők szalmát. Elereszthetik, és már röpülnek is Párizs felett. Párizs egén. A tömeg mozdulatlan, meg vannak rökönyödve, el vannak képedve. Darland Marquis azt gondolja, miért ilyenek ezek? Előveszi fehér zsebkendőjét, szélesen meglengeti, látja, hogy a tömeg megmozdul, a Marquis meg van illetődve. Nézi a népet. A földet föntről elsőként megpillantó Pilatre de Rosier és Darland Marquis elbűvölt pillantása repülősök ezreinek szemében csillan még majd föl. Akkor azonban nem a repülés született meg. Ez egy másik történet. A ballonok, a kormányozható léghajók, a levegőnél könnyebb szerkezetek története. Az egész 19. századot ez a történet lengi be. Emlékezzenek, 5-7 léghajón. Ám a mi kedves Verne Gyulánk is a levegőnél könnyebb szerkezetekről álmodott. Hódító Robűr az első léghajóval akarja uralni a világot. Repülni. Micsoda hallatlan erőfeszítés az egész 19. században a kormányozható, a levegőnél nehezebb szerkezet megalkotásáért. A gépek százada ez. Most a repülőszerkezetet kell feltalálni. A Párizsi Repüléstörténeti Múzeumban őrzik a kutatások tervrajzait, maketteket, különös modelleket. Az angol William Hanson Arielyét. Dicséretes eredményei vannak, feltalálja a szárnyfőtartót, a szárnybordát 1847-ben. Kutatásokat folytatnak a szárny formájáról, például Félix du Temple 1857-ben. Az orosz Telecsov 1867-ben. Renard hadnagy, aki szerint minél több a szárny, annál jobb. A gyakorlat később azt mutatja, hogy ez nem föltétlenül igaz. És ezen közben mennyi tragédia. Alphonse Pénaud sok mindent feltalál, a változtatható állásszögű légcsavart, a futóművet. Senki nem hallgat rá. 30 évesen öngyilkos lesz 1880-ban. Ő lett volna az első ember, aki repült. Az oroszok azt állítják, hogy Mozsajszkij volt az első 1884-ben, ezzel a géppel, melyet rekonstruáltak. A franciák szerint az első ember, aki repült, Ader volt 1890-ben. Ez a világon az első repülőgép, melynek sikerült felszállni a pilótával a fedélzetén. Biztos benne? Efelől semmi kétség. Ezt egy történész állítja, a Repüléstörténeti Múzeum restaurátora, Lissarák tábornok. A mintát az indiai repülőkutyáról vette. Az egy különleges denevérfajta, nem tudom, miért tetszett meg neki. Itt világosan látni a szerkezetet. Az ember 5 ujját formázza, vagyis a 4 hosszú ujjat és a hüvelykujjat, amelyik visszahajlik. Itt hátul a csatlakozás megfelel a vállnak. Ez a rész pedig, amely paralelogramma formájú, szintén visszahajlítható. Hát nem tudom, lehet-e ezt komolyan venni. Ader ettől függetlenül kitűnő gépész és mérnökember volt. Clément Ader, való igaz, zseniális feltaláló. Nap mint nap gondolhatnánk rá, amikor felvesszük a telefonkagylót. Ő találta fel. Ám zaklatott szellemű búskomor fantaszta volt. Ez a mechanikus denevér, melyet 1890. október 9-én próbál ki a Párizs melletti Armenvilliers kastély mellett, Samson mérnök munkája. Mivel robbanómotor akkor még nem létezett, Ader barkácsolt rá egy gőzgépet. Egy kis mechanikus csoda. 4 henger, 20 lóerő, biztonsági földi védőburok. Ader tanúk előtt 50 métert tesz meg pár centire a földtől. A makett sem tud többet. Két évvel később, megfeszített munka után Ader bemutatja ígéretesebbnek tűnő művét, egy 2 motoros repülőgépet. 2 darab 20 lóerős gőzgép, 16 méter szárnyszélesség. Mindössze 400 kg súly. A Szátori katonai táborban vagyunk 1897-ben. Ader bemutatja gépét a francia katonaság tisztjeinek.
Ez az utolsó esélye. Mindent arra tett föl, hogy a katonaság megvásárolja gépét. Azt mondja, az lesz a világura, aki a levegő ura. Gőzt fejleszt, és a légcsavarok, melyek egy egzotikus madár szárnyaihoz hasonlítanak, forogni kezdenek. Negyed 6. Néhány perc múlva az árokban köt ki. 300 métert tett meg az irányíthatatlan géppel. A hadügyminiszter nem kér a tervből. Áder óriás denevére ma a Tudományok Székesegyházában, a Műszaki Akadémia épületében pihen. Repült? Nem repült? Mit számít az? Ő is előbbre vitte a dolgokat a maga módján. És főleg megajándékozott bennünket szerkezete nevével, Avionnak keresztelte. Áder után a 19. század végén jön Otto Lilienthal siklórepülője. Megint egy különös forma? Nem, ne tessék csodálkozni, ez minden repülőember őse, Allen Hyvineké is. Az első, akinek az a zseniális gondolata támad, hogy a jó kérdést tegye fel, vagyis nem azt, hogy hogyan repülnek a madarak, hanem azt, hogy miért, az Otto Lilienthal volt. 1891-ben építi meg első szerkezetét, amely különös módon igen hasonlít ehhez. Ugyanakkor a szárnyfelülete nagyjából 20 négyzetméter, és delta formájú. Hosszú kutatómunka után és az intelligens kérdésfölvetés után, mármint hogy miért repülnek a madarak, megalkotja ezt a szerkezetet. Feltette a kérdést, hogy miért repülnek a madarak, főként a siklórepüléssel repülő madarak, melyeket alaposan megfigyelt, és megtalálta a választ. Lilienthal vagy a francia-amerikai Octave Chanute siklórepülői elvezetnek a kormányozható szárnyak feltalálásához. Meghatározó pillanat. Ugyanekkor érkezik egy másik találmány is, a robbanómotor. A kettő együtt megszületik a repülés. Elsőként az amerikai Samuel Pierpont Langley szerel robbanómotort egy már modern formájú gépbe. Egy 5 hengeres kis csillagmotor, ám majdnem 50 lóerő. Langley 1903. október 3-án próbálja ki gépét az Egyesült Államok keleti partjának egyik folyója, a Potomac fölött. Egy katapultszerűségről szállt föl a folyó fölé egy uszályhajó tetejéről. Íme az elődök egy újabb, kissé bizarr gondolata. Mármint, hogy a folyóba zuhanva kisebb baj éri az embert. Felszállt tehát a Potomac fölé, de ahogy a katapultszerűség kilőtte, a masina azonnal orral a vízbe fullódott. Természetesen ezt nem nevezhetjük repülésnek. A cél mégis közel volt már. Még mindig az Egyesült Államok. A század elején itt az Atlanti-óceán partjainál rendezkedett be a repülés két úttörője, a Wright-fivérek. Kiszemeltek maguknak egy kis halászfalut, Kitty Hawkot Észak-Karolinában, mert itt erdős lankák voltak. A talaj homokos volt, dimbes-dombos, és a terület szeles. Ideális hely a siklórepülésre. A két jól menő járos télen otthagyta a Daytoni kerékpárüzemét, és berendezkedett ebben a kis kunyhóban. ...1903 óta itt semmi sem változott. A lakókat nem érdekelték a kényelmi szempontok. Dolgoztak, éjt-nappal látéve. A megoldandó problémák tömegének láttán megszállottan kutatták az ismeretlent. Mi lesz, ha valaki megelőzi őket? Lázasan vetették rá magukat minden felelhető publikációra, dokumentációra, melyeket a nagy Octave Chanute küldözgetett nekik. Ők akartak lenni az elsők, akik igazi repülővel repülnek. A kis műhelyben valami nagyon eredeti, eddig nem látott dolog volt születőben. Új forma. És most kipróbálják a szerkezetet. 1903. decemberében vagyunk. Wilbur Wright 36 éves volt. Ő volt az idősebb, de nem a főnök. Mindenben osztozott öccsével, a 32 éves Orville-al, aki mint mérnök talán képzettebb volt nála. Több volt ez, mint testvéri összefogás. Ők egy csapat voltak. De hallgassuk Orville Wrightot. Igen, ez ő. Egy fiatal amerikainak, Haywood Harrellnek köszönhetjük, aki a Wright-fivérek kutatásának és emlékének szenteli életét. Beöltözött Orville ruhájába, és most Orville Wright szavait halljuk tőle.
1903. decemberében elkészültünk a szerkezettel, melyet mindjárt láthatnak is. Íme a gépem. Formája megegyezik Wright 1902-ben gyártott gépével. A nagy újdonság a motor. 4 hengeres. Nem volt túl jó motor, 80 kilót nyomott, de csak 12 lóerőt produkált. Jobbat senki sem tudott szállítani nekünk. Úgyhogy mi magunk készítettünk egyet, ezt itt. Van a gépen egy vízhűtő, mellyel a motort hűtöttük. De ez sem volt valami jó. A biztonság kedvéért volt nálunk tartalékbenzin, ebben a hengerben. 2 liternyi, ami nem sokáig elég. A légcsavarok a repülő hátulján vannak. Ellentétes irányban forognak. Azt gondoltuk, ezzel növeljük a gép stabilitását. Itt látható a lánc, amely egy 8-ast formálva biztosítja a légcsavarok ellentétes mozgását. Beszállok a gép fedélzetébe, és megmutatom a kormányszerkezetet. Ugyanolyan elven működik, mint a siklórepülőké. Körülményes a beszállás a sok kábel miatt, de nagyon igyekszem. Amint látják, első gépünkön nem voltak ülések. Fekve kellett repülni. A csípőt ebbe az alkalmatosságba helyezve. Egy egyszerű csípő mozdulattal változtatni lehet a szárnyak dőlés szögén, avagy az oldalkormány állásán, mögöttem. Ezáltal bólinthatott a gép, vagy mozdult el jobbra és balra. Az emelőkar meghúzásával változott a gép magassága. Itt van előttem. Eljött a repülés napja. Itt van a sín, melyről a gépnek fel kellett szállnia. Igen erős északkeleti szembeszélben. Nagyon hideg reggelre ébredtünk, minden jeges volt. Későbbre akartuk halasztani a repülést, amikor jobb körülmények lesznek. De eszünkbe jutott, hogy december 17-e van, közel a karácsony. Vissza kell mennünk Daytonba, hogy a családdal ünnepeljünk. Kihoztuk a gépet, mindent ellenőriztünk. Aztán feldobtunk egy érmét a levegőbe, hogy eldőljön, ki lesz az első repülőember. Én győztem, én mehettem. Látják? Itt van a gép a sínen. Errefelé kell felszállnia. Ez vagyok én. Mielőtt felszállok, gondosan ellenőrzöm az összes kormányt. Itt látható a bátyám Wilbur, aki irányba állítja a gépet. Akkor reggel a helybéli tengeri mentőszolgálat emberei voltak segítségünkre. Köztük egy falubeli fiatalember, lópofa, rendes nevén Johnny Moore, és jó barátom John T. Daniels, akit itt helyeztem el a fotóapparátommal együtt. Íme az általa készített fotó, épp amikor a gép felszáll. Először csak igen lassan, aztán felgyorsulva végiggurult a sínen, és pontosan ott, ahol most az a gránittömb áll, felszállt a levegőbe. Először történt meg a világtörténelemben, hogy a levegőnél nehezebb, motorizált szerkezet pilótával a fedélzetén felszállt a földről, és repült. Elkezdődött a repülés korszaka. Ez volt az első alkalom, az első, hogy repülőgép repült. 1903. december 17-én. Ez a történelmi jelentőségű repülés mindössze 12 másodpercig tartott. A távolság 36 méter volt. 20 perccel később Wilbur Wright 53 méter távot tett meg, aztán Orville, ő már több mint 60 métert.
és délben Wilbur Wright végrehajtja az igazi nagy repülést, 59 másodperc, 260 méter. Ennyit tudott a repülőgép, melyet a Wright fivérek Flyernek kereszteltek el. Flyer, repülő. Kiérdemelte nevét, de összesen csak 97 másodpercet repült. Az elkövetkezendő 5 évben a Wright fivérek minden erejükkel azon vannak, hogy tökéletesítsék a gépet. Végül megépítik a Flyer 3-at, amely sokkal irányíthatóbb és biztonságosabb. Ám Amerika rájuk sem hederít. Ahhoz az országhoz fordulnak, ahol hírnevük nagyobb, Franciaországhoz. 1908-ban a Mans melletti Auvour táborban Wilbur egy sor bemutatót tart a Flyer 3-mal. A lelkes franciák végre az esemény minden részletét láthatják. A gép megérkezését, a sín és a repülőgép felállítását és kiegyensúlyozását. És annak a valaminek a felszerelését, ami a Wright fivérek újítása. Egy 700 kilós súly, melyet ha elszabadítottak, felgyorsította a gépet. És Wilbur Wright hatalmas premiért mutat be, az első 100 méter magasságot meghaladó repülést. A következő évben Viktor Emmanuel olasz király személyesen is megtekinti Wilbur Wright bemutatóját Róma mellett. Egy újabb nagy premier. A fedélzeten utasként helyet foglal egy mozihíradós a film felvevőjével. Ritka dokumentum. Az első légi felvételek. Micsoda képek! Premier plánban a magassági kormány. Távolabb a föld, az égből nézve. A Wright fivérek ekkor értesülnek barátjuknak, a repülés egyik úttörőjének, Ferdinand Ferber kapitánynak haláláról. Ferber. Nem lehet elégszer elmondani, milyen sokat adott a repülésnek. Ő is Lilienthal és Chanut tanítványa volt, akár a Wright fivérek. Ennek a műszaki szakembernek tudományos pontossága meghatározta a francia repülés történetének kezdetét. 1901-től egyre tökéletesebb siklógépekkel repült. 1905-ben Európában ő szállt föl elsőként motoros repülőgéppel. Fiatalon halt meg. Dicsőségét elhomályosította egy különös figura, egy Franciaországban élő brazil milliómos Alberto Santos Dumont, a kávébáró fia. A kormányozható repülőgép kifejlesztésében és vezetésében elért eredményei 1901-től hallatlan népszerűséget hoztak neki. És 1906-ban megkísérelte a levegőnél nehezebb repülőgép megépítését. Ez a nem mindennapi ember nem mindennapi dolgokra volt képes. Első repülőgépe a 14-es kétfedeles különleges szerkezet volt. A fordított kacsaformát választotta, vagyis az itt látható gép mifelénk repül. Ez az eleje. A hátulja az, ahol a légcsavar látható, vagyis toló légcsavarral rendelkezik. Ő maga ebben a kosárban állt, amely egy kormányozható léggömbnek volt a kosara. 1906. október 23-án Santos sikeresen felszáll. November 12-én felállítja a világ első hitelesített rekordját. Távolság 220 méter, idő 21 másodperc, sebesség 41 km/óra. Ám a repülőgép hihetetlenül instabil. Nem ez a jó megoldás. Santos Dumont, amikor látta, mennyit bír a gépe, nem erőltette a dolgot. Összetörte a repülőt. Csak a motort mentette meg, és épített egy új gépet, egy egészen más mélyet, amely semmiben nem hasonlított az előzőhöz. Jobb eredményeket remélt. Ez volt a Demoiselle, egy kis egymotoros, szárnyfelsztávolsága 5 méter, hossza 8 méter, 35 lóerős. Santos beszáll legendás Nemes kalapjában. Hogyan maradt meg a fején? Az a repülés történetének egyik nagy rejtélye. A Demoiselle sikeres volt. A bizonyíték, hogy még mindig működik. Kicsit átalakítva, csírőlappal ellátva, de ez az Amerikában rekonstruált darab ugyanaz.
1907-ben ez nem volt kis teljesítmény. Mit csináltak még akkoriban? Dániában Ellehammernek alig sikerült felszállni a gépével. Santos Dumont hatása azonban már érződik. Itt van például a német Hans Grade repülője. Nagyon hasonlít a Demoiselle-re. Az 1907-es, 1908-as év a kutatások éve szerte a világon. Az Egyesült Államokban megjelenik a Jumbag, a cserebogár. Ez a masina a légikísérletek társulásának alkotása, egy New York-i tőkés csoporté, amely meg akarja szerezni a Wright-fivérek monopóliumát. A gép megtervezését egy fiatal mérnökre, Glenn Curtisre bízták. Nagy karriert fog befutni, ám ez az első kísérlete közepesnek mondható. A gépben nagy újításnak számít a kormányzás összetettsége. David Fox, akinek van bátorsága a gépet vezetni, be is mutatja. A magasság változtatásához a gép elején levő kormánylapot lefelé, illetve fölfelé kell mozgatni. Ha a gép hátulján levő oldalkormányt akarom működtetni, el kell fordítani a kormányt. Ha jobbra vagy balra akarom dönteni a gépet, jobbra-balra kell dőlnöm. Így vállal mozgatom a csűrőlapokat, ami újdonságnak számít, és még kezdetleges. Micsoda torna gyakorlat! Tényleg lehet így vezetni? Megpróbálom. Az idő nem túl jó. Nagy a szél. Magasra nem szállok, de repülni fogok. Nem stabil a gép. Nem könnyű vezetni. Ezért hívták cserebogárnak, mert minden irányba mozgott, mint egy bogár. Tényleg nagyon bonyolult volt. A vezérlés egyszerűsítése a francia Robert Esnault Peltory nevéhez fűződik. Feltalálta a botkormányt, vagyis a gépet egyetlen karral tudta kormányozni bármely irányba. Nagy jelentőségű dolog ez, melyet Esnault új formájú monoplánján, az RÖP-n alkalmaz először. De nem mindenki halad ebbe az irányba. A kutatókat a függőleges felszállás izgatja. Először ez egy 28 éves francia mérnök Louis Breguet gyroplánjának sikerül, mely egyelőre jobban hasonlít egy aratócséplőgéphez, mint helikopterhez. Egy másik ifjú titán, a marseille-i Henri Fabre a vízre akar leszállni. Feltalálja a hidroplánt, úszótalpakat eszkábálva a rovarszerűségre. Már 1905-ben a Szajnán kipróbáltak egy úszótalpas kétfederes repülőgépet, melyet motoros csónak vontatott. Építője egy elszánt, újító szellemű lyoni férfi, akit a kudarcok sem törtek le. Gabriel Voisinnek hívták, 25 éves volt. Jó néhány év múlva így emlékezik egykori pionnír életére. Nagyon nehéz időket éltünk át. Tudtuk, mi az éhség. Ha a Breszben lakó nővérem nem küld gyakorta élelmiszerrel teli csomagokat, valóban éheztünk volna. Megállapítottam a bátyámmal egyetértésben, hogy üres gyomorral rosszul megy a munka. Nehéz a gondolkodás, a cselekvés szinte lehetetlen. Állítom, hogy üres gyomorral nem lehet nagy dolgokat véghez vinni. Ám Charles fivérével együtt kitartóan dolgozik, és 1907. március 16-án sikeresen felszállnak a Bagatellel. A Voisin fivéreknek sikerült pénzügyi támogatót szerezniük, amikor Henri Farman egykori kerékpár, későbbi autóversenyző számára repülőgépet építenek.
Farman tekintete, mosolya és nyugodt magabiztossága jellemző az új típusú westernek cowboyára, a levegőt meghódító pionírokra. 1908. január 13-án Farman a Voisin fivérek gépén megteszi az első kilométert zárt versenypályán. 50 000 franka jutalma az Ásdikon Dash de la Meurthe versenyen. Nagy pillanat Gabriel Voisin életében. Azt hiszem, egymás nyakába borultunk. Nem hittük el, hogy sikerült egy ilyen elképzelhetetlen dolgot végrehajtál. Beindult az üzlet. Voisin egy gazdag angol Lord Brabazon számára épült repülőgépet, amelyet Bird of Passage vándormadár névre keresztelnek. Brabazon megnyeri a Daily Mail díjat, 1000 akkori angol fontot, melyet a híres angol lap ajánlott fel annak, aki megtesz egy angol mérföldnyi távolságot. A díjak nagyon vonzóak lesznek. Maurice Tabuteau, az ismert autóversenyző is elhatározza, hogy vesz egy repülőgépet. Tabuteau. Ő volt az egyetlen túlélő a korpilótái közül. Sajnos ma már nincs köztünk. Nem panaszkodhatom. Megértem két nagy korszakot. A levegő meghódításának és a világűr meghódításának korszakát. Kivételes szerencse. Nem mindenkinek adatik meg. Van azonban két nagy különbség a két korszak között. A levegő meghódítása nagyon sok emberéletet követelt és sok pénzt hozott a résztvevőknek. A világűr meghódítása nem járt annyi áldozattal, de azon is sok pénzt lehetett keresni. Ám sokkal kevésbé érintette meg az embereket, mint a levegő meghódítása, amire Ikarosz óta vágytunk. Vagyis sokkal közelebb voltunk az utca emberéhez, akinek a repülés volt az álma. Azért osztottak érte annyi sok pénzt, amiből én is lecsippentettem egy keveset, mert a repülés mindenkit érdekelt. Repülni. Több mint 2000 éve vártunk rá. És megtörtént. Új látvány az ember számára a sok furcsa masina, mint az a Bristol Boxkite Farman gépének utánzata az angol mező fölött. Az ember megtanulta, hogyan szálljon fel és le, hogyan röpüljön és hogyan kerülje meg a templom tornyokat. Tabuteau a pénzről is beszélt, természetesen. Ám akiknek megadatik, mint Desmond Penrose-nak is, hogy ezt a Boxkite-ot vezethesse, annak ez maga a boldogság. Ez csodálatos. Ez az igazi repülés. Nem egy dobozban ülve. 50 km/h sebességnél az ember beszélget a természettel, a madarakkal. Ezt érezhették az úttörők is, például ön is. Szó sincs róla, kicsit mindig féltem. Volt is mitől. A repülés történetének első halottja Selfridge hadnagy volt, 1908-ban Amerikában. 1909-ben 3, 1910-ben 29 halott volt. A fejlődésnek nagy ára van. Főként a repülésben. Ám a fejlődést semmi sem állíthatja meg, ha a profit feltűnik a láthatáron. Új iparágban kialakulóban, eleinte kis műhelyek, 3-4 munkással, akiknek főleg a varrás vagy az asztalos munka a dolguk. A világon szinte mindenütt, de elsősorban Franciaországban olyan üzemek is létrejönnek, ahol a műszaki munkákat végzik. A repülés tulajdonképpen a Port Mayonnál született meg. Blériot reflektorokat árolt a Dury utcában.
Garros autókat árult a Grand Armé sugárúton. Henri Ferman Renault-kat árult ugyanott. A fivére Renault-kat és Panardokat a Pereire körúton. Morán használt kocsikat árult a Pereire körúton. Nieuport is használt autókat árult, már nem tudom hol. Mindez kicsit a Port-Maillot-tól indult ki. Amerikában Glenn Curtis járt az élen. Egy fiatal, lelkes csapattal, mind a repülés szerelmese, megépít egy új típusú repülőgépet, a tolómotoros Curtis Pushert. A próbarepülést Glenn Curtis végzi, mint mindig. Most Doug Ritz ül a helyén, egy wisconsini farmer, akinek sok éjszakája ment rá, míg olyan állapotba hozta a gépet, hogy nyugodt lélekkel beleüljön. Curtis alig várja, hogy megmutassa az európaiaknak, hogy van olyan jó, mint ők. Nagy álma, hogy megvalósítsa azt, ami feltehetőleg az évszázad próbatétele lesz, a La Manche csatorna átrepülését. A Daily Mail ezúttal 25 000 aranyfrankot ajánl fel. A legkomolyabb rivális a Latam az Antoinette-tel. Hubert Latam, 25 éves. A békeidők playboya, gazdag, jóképű, imádja a veszélyes sportokat, az autóversenyzést, a nagyvadakra való vadászatot, a repülést. Nagy segítségére van Léon Levavasseur, a zseniális gyáros, aki megépítette az első valóban kitűnő francia motort, az 50 lóerős Antoinette motort. Antoinette a repülőgép neve is, mert a beruházás finanszírozója Gaston Bide lánya is Antoinette. 1909. július elején Latam készen áll. Kíváncsi tömeg kíséri el a Calais melletti Sangatte-ba, hogy tanulja legyen a kísérletnek. Latam gépe 1909. július 17-ének hajnalán száll fel. Az Antoinette felgyorsul, elhúz a sziklafal mellett és kiér a csatorna fölé. 10 perc múlva Latam és reményei a tengerbe pottyannak. Kihalásszák a vízből. Latam pár év múlva hal meg Kongóban, ahol egy vadászaton felökleli egy bivaj. A franciák ezek után Louis Blériotba fektetik minden reményüket, aki akkoriban autóreflektorokat gyárt nőiben. Halvány remény, hogy őszinték legyünk. Kevesen fogadtak volna erre a 37 éves hallgatag mérnökre. Issy-les Moulineauban kísérletezte ki ezt a fából és papírból készült kétfedeles szitakötőt, a Blériot 6-ot. 1907. augusztus 10-én 60 méteres távot sikerül repülnie vele. Ugyanezen év szeptember 17-én már 184 méter távot teljesít. Novemberben lezuhan. Vicces egy bajnok, mankóval érkezik Calais-ba 1909. július 21-én. Szerelője segítségével nekiáll összerakni repülőjét, ahogy ma Jean Salis és barátja Marcel teszik. Az a magas fiú a képernyő jobb oldalán az Jean Salis, életét híres repülőgépek restaurálásának szenteli, melyek az emlékezett repülőszázadát alkotják. Kihozta nekünk ezt a Blériot 11-et a Calais melletti Grignon tanya udvarára, ugyanoda, ahová Blériot is felállította. És kimesélhetné el hitelesebben ezt a kalandot, mint Blériot fia Jean Blériot. Gyermekkora óta erre az arándokútra vágyik. Nem csak azért, mert apám nagy hőstetteinek helyszínén lehetek, hanem itt családunk jó barátaival is találkozhatom. Monsieur Grignon, aki parasztgazda volt, befogadta az őrült Blériot az összes felszerelésével együtt. A családban hogy volt ez? Mindenki bolondnak nézte. Azt azért nem engedtük meg magunknak. Ő sem engedte volna. Úgy gondoltuk, sikerülni fog neki.
Eleinte sok kudarc érte. Jó néhány gépet összetört. Ám csökkanyosségét ismerve bíztunk benne, és rászántuk az anyagiakat. Hogyan viselte ezt a felesége, az ön anyja? Miután 1900-ban összeházasodtak, anyám gyorsan megajándékozta 5 gyermekkel. Úgyhogy a mamának volt elég gondja. Mégis tökéletes hitves volt. Soha nem próbálta eltéríteni apánkat az elhivatottságától. Gondolom, az aggódás ott vibrált a levegőben. Ez természetes. Apám repült. Nem mondom, hogy minden nap, de majdnem minden nap. Legalábbis, amíg jó idő volt. Ami a dolog anyagi részét illeti. Ott a nyugtalanság állandó volt. Annyit mondhatok már, ami a csatorna átrepülését illeti. Muszáj volt, hogy sikerüljön. Mert az anyagi helyzetünk sürgős javulást igényelt. Közeleg a döntő pillanat. Felkerül a légcsavar a 3 hengeres, 25 lóerős Anzani motorra, amely Lövavasször konkurense. Blériot számára is ez lesz a döntő mérkőzés. A La Manche átrepülése üzleti harc is. 1909. július 24-e, szombat. A repülőgép készen áll. A 11-es Blériot fából, vászonból, zongorahúrokból készült. Alig 200 kilós. Olyan törékenynek látszik. De micsoda gép! Attól különleges, hogy viszonylag egyszerű, ugyanis egyfedeles. Az akkoriban épített repülőgépek szinte mind kétfedelesek vagy kacsarepülők voltak. Blériot pedig már a mai repülőgépek formáját idézi. Több kormánnyal is rendelkezett, a gép irányíthatósága jó volt. Volt egy oldalkormány a gép hátuljában, amellyel jobbra és balra lehetett fordulni. Ez igen hatékony volt. Volt egy magassági kormány, amellyel a süllyedést és emelkedést lehetett szabályozni, valamint vízszintesen lehetett vele tartani a gépet. Meglepő a műszerfal kezdetlegessége. Ami azt illeti, az nem is létezett. Akkoriban a pilóták a fenekükkel érzékelték a gép mozgását. Érzeteikre hagyatkozva kormányozták a gépet. A kormányzáshoz, most meg is tudom mutatni a működését, szükség volt a szárnyak elcsavarására. Erre szolgált a csűrőkormány. Ezzel tudták jobbra és balra fordítani a gépet. Tessék, ehhez elegendő volt elmozdítani ezt a kart lefelé vagy fölfelé. Én most például leengedem a kart, közben a szárny megcsavarodik, aztán felhúzom a kart, amitől a gép elfordul. Ma csűrőlapok vannak, akkor az egész szárnyat mozgatták. Az egész szárnyat csavarták meg. A szárny viszonylag kis elmozdításával az egész gépet tudták kormányozni. Most megmutatom a futóművet, ami szintén különleges ennél a gépnél. Ez egy Blériot-féle futómű. Ez itt egy rugós felfüggesztés. Ki is lehet próbálni. Tessék, meg lehet mozgatni. Fontos volt a rugózás, hiszen nem tudta előre, milyen terepre fog leszállni. Fontos volt, hogy a motor megbízható legyen, hiszen először készült a tenger felett repülni. Erre gondolhatott Blériot is, amikor 1909. július 25-én hajnali 3 órakor kihozta egyfedelű gépét. De vallom, mondta később Blériot, nem voltam felkészülve a repülésre. Felesége ezt mondta, le sem hunytam a szemem akkor éjjel. Azt reméltem, elromlik az idő, amitől meghiúsul a reményteli átkelés. 3 óra 50 perc. Minden készen áll. Íme Blériot saját kezüleg írt repülési terve. Az indulást 4 óra 35 percre tervezte az úgynevezett Barakkoktól, Calais-tól 3 kilométerre. A tengeren egy torpedóvadászhajó, az Escopet várja, hogy kísérhesse a repülőt baj esetére. És elkezdődik. Blériot tart a víz fölötti repüléstől. És ott vannak még az angol partok. Megkísérli az átjutást a 25 lóerővel a Doveri sziklafal fölött a viharos szélben. Nagyjából ezt csinálom én is végig.
Jean Salis egy eredeti Blériot 11-jel ugyanannak az ismeretlennek vág neki, mint Blériot annak idején. Az érintkezés meg van szakítva. A motorral együtt kellene rákapcsolni. Indíts! Mert! Négy óra 10 perc. Beindítják a motort. A jó öreg Anzanit. Blériot emeli a hőmérsékletet. Majd ellenőrzi a fordulatszámlálót. Négy óra 25. A nap megjelenik a horizonton. Ebben a pillanatban kell felszállni. Ez volt a Daily Mail kikötése, és Blériot elindul. És Jean Salis is megkísérli. Négy óra 25 perc. A sziklafalnál figyelő tengerészek jelt adnak az Escopetnek az indulásra. A torpedóvadász fedélzetéről Madame Blériot távcsövön figyeli férje gépét. Rettegek, mondja, minden porcikám reszket. A kapitány teljes gőzzel halad, a repülő mégis lehagy bennünket. Mi lesz, kérdi Madame Blériot sírva, ha beleesik a tengerbe? Senki nem lesz ott, hogy segítsen rajta. Meghalok a rémülettől. Mi lesz vele egyedül az ég és a tenger között? Blériot ezt gondolja. Szép nyugodtan haladok, minden valóságos érzelem érzés nélkül. A nyugalmat semmi nem zavarja, csak a motor búgása, veszedelmes varázslat. Tisztában vagyok vele. Mereven figyelem az olajadagolót és a benzinszintet. Blériot az út felénél tart. Nyugtalan, mert egyedül van. Hosszúnak tűnt a 10 perc, nagy boldogság volt megpillantani a tengerből kiemelkedő, egyre növekvő szürke csíkot. Semmi kétség, azok már az angol partok. Megmenekültem. Észrevettem 3 hajót. Küzdök a széllel. Hirtelen feltűnik valaki, amint egy trikolort lobogtat. Derék fiú. Charles Fontaine, francia újságíró volt az, ezt írta. Sírok, mint egy gyermek. Bolond vagyok én, álmodom. Itt egy repülőmasina, rajta egy ember. Eszeveszett öröm lett úrrá rajtam. Száguldok, rohanok Anglia földje felé. A londoni Daily Express újságírója azt írja, Anglia nem sziget többé. A Morning Post pedig gyökeresen meg fognak változni a hadviselési elméletek és a védelem hagyományos módszerei. Akár csak 70 évvel ezelőtt először a vámosok fogadják az érkezőt. Isten hozta Angliában, uram. Köszönöm, nagyon kedves. Egészen meghatódtam és boldog vagyok. Szálljon ki, uram! Szép pillanat Salis életében. A repülési ideje ugyanaz, mint Blérioté volt, 37 perc. A kockázat is ugyanaz volt. És ő is csak alig beszél angolul, mint Blériot. Bemutatják Mr. Edward Grigbynek, aki 1909-ben látta megérkezni Blériot. Itt a fotó. Akkor érkeztem meg. Hallottam a repülőgép zúgását. 10 ember, ha volt ott, nem több. Madame Blériot Doverben oda siet hozzá. Csak nézem, mondja. Ez tényleg ő, ugyanaz az ember, nyugodt, mint mindig.
Fel sem fogja, milyen tettet hajtott végre, hogy beírta nevét a halhatatlanságba. Blériot, mint az északi emberek általában nem mutatja ki érzelmeit. Azonnal sürgőnyt küld apjának. Sikerült az átkelés. Louis. Csak ennyit. A repülőt, ezt a kedves gépet egy sátor alá vitték a Doveri kastély mellett, ahol a rendőrök vigyáztak rá. És bár vasárnap volt, az angolok egy sor fogadást rendeztek azoknak, akiket aztán Friendly Invadernek, baráti betolakodónak neveztek. Blériot türelmetlenül várják vissza Franciaországba. Másnap meg is érkezik. Micsoda örömünnep! A tömegben miniszterek és magasrangú tisztségviselők. Monsieur Lépin rendőrprefektus kijelenti: Monsieur Blériot, ön Párizs királya. 200 000 ember tódul az utcákra, hogy éltesse a nap hősét, aki mellett most is ott van a trikoloros Charles Fontaine. A repülőgépet nagy csinnadrattával a Műszaki Akadémiára szállítják. A legfontosabb azonban a 25 000 frankos csekk volt, melyet a Daily Mail állított ki Blériot számára. Épp jókor jött, hogy megmentse a vállalkozást. A helyzetünk jelentősen javult. Apám hallatlanul sok megrendelést kapott a Blériot 11-re. Új üzemeket épített, melyekben a gépet gyártották, és az anyagi helyzetünk egy csapásra rendeződött. A világ minden tájáról jöttek a megrendelések. Amerikából, Oroszországból, Dél-Amerikából, mindenhonnan. Hány ilyen gépet gyártottak? Nehéz ezt pontosan megmondani, mert a 11-es típusnak számtalan új változata lett. De azt hiszem, olyan 5-600 darabot gyárthattak. A francia iparnak ez volt az első nagy sikere, ez volt a nagy kezdet. Az elkövetkezendő 10 évben világelső lesz. Körülbelül 20 Blériot 11 még ma is repül szerte a világban, mint ez az 56-os gyári számú, amely minden szombaton a légibemutatók gyöngyszeme az Egyesült Államokban. Mutatok valamit, ami bizonyára érdekelni fogja. Apám pilóta igazolványa, mely az 1-es sorszámot viseli. Ez volt az első a világon. Íme így született meg a repülés. Írta és rendezte Daniel Costel. Narrátor Forgács Péter. Magyar hangok: Zámbori Soma, Balázsi Gyula, Gruber Hugo, Dobránszki Zoltán, Makai Sándor, Koncz István, Bács Ferenc, Rosta Sándor, Imre István, Versényi László. Magyar szöveg Miklós Lívia. Szerkesztő Takácsi Gizella. Hangmérnök Bán Péter. Gyártásvezető Mázsár Gyula. Szinkronrendező Aprics László. A magyar változatot a Duna Televízió megbízásából a Mikroszinkron készítette. A filmet fényképezte Jean-Claude Larieux.